Szervusz, szívem. Na hát, szervusz, Cliff. Én csak a fiamért jöttem. Egy kicsit még korán van ahhoz. Hát, sosem elég korán, ha egy apának csak a hétvége jut a fiával. Egy pár perc és felöltöztetem. Rendben, szívem, addig én elcsevegek a jó öreg Cliffel. Te gyakori látogató vagy itt, Cliff? Nem. Talán azért, mert túlságosan lefoglal, hogy a jó inkatosból olajat pumpálj. Most úgy hívják, hogy Barnes Wentworth 1-es. Szegénykém, el tudom képzelni, mennyi vesződéssel jár, hogy túl vagy azon a rengeteg olajon. Jól van, gúnyolódj csak, de az a kiszáradt mező elég szép kis hasznot hoz nekem. Látod, néha még te is képes vagy jó üzletet kötni. Ne csinálj úgy, mintha te tudtad volna, hogy annyi olaj van ott. Ide figyelj, Barnes. Csak azért adtam oda azt a földet, mert tudtam, mekkora öröm lesz majd egy szép napon visszaszerezni. Papa! Szép jó reggel, Johnny. Hogy van az én kisfiam? Gyere ide, gézengúz. Vedd csak ezt föl. Na, milyen? Hát, akkor mi megyünk is. A nagymama már nagyon vár. Tudjátok mit? Ti aztán megérdemlitek egymást. Viszlát! Ez azt jelenti, hogy megírod azt a másik könyvet, Donna? Igen, nagyon valószínű. Hát, őszintén csodálom a tehetségedet. Hogy ment ma a fényképezés? Már be is fejezték? Nem, még nem, Nagyi. Az ilyesmi időbe telik, de úgy néz ki, jó lesz. Pamela, nem kéne Christopherről is képet csinálni, hogy benne legyen a családi albumban? Látod, ez remek ötlet. Úgy örülök, hogy újra együtt van a család. Mindannyian nagyon örülünk neki, anya. Egyetek még. Én már jól laktam. Köszönöm. Most úgy érzem, újra egy család vagyunk. Hálás vagyok nektek. Nézzétek, beült a nagyapja székébe. Pont úgy, ahogy te csináltad annak idején, Csaki. Ez is csak azt mutatja, hogy igazi új.